Na szavaztok srácok, lányok, kibaszott sok kérdés van ezzel kapcsolatosan, hogy a West MTN hogyan és miként működik a szervertermes dolog. Tehát Kecskével, azaz Alfonso Di Tonellivel, admin bácsival, Így igaz. be fogjuk mutatni így a dolgokat, hogy mi hogyan működik. Tehát először is kell nektek ugye a szerverterem, amit jelen pillanatban nem tudtok bérelni, mert az összes terem ki van adva bérbe, stb. És a playerek nagyon drágán árulják, 300-400 ezer dollár környéke, az üres. Tehát az első dolgunk az itt mi legyen? Mondjad, Kecske barát. Hát mit akarunk bemutatni? Mindent is igazából. Mi, hogyan, merre, Mindent hány is. méter? Aha. Akkor kezdjük az alapoknál. Ugye amikor kibérlitek ezt a szervertermet, akkor van egy alapgép, be tudtok lépni, és van egy olyan opció, hogy hálózat. Van többféle csomag, igazából az a lényeg, hogy minél erősebbet kell venni, mivel a szervertermet ki tudja lőni az adott ember, aki kibérli. Itt például Google Cloud van kibérel, hogy ez a legnagyobb, srácok. Yes. Utána mi jön, Kecske úr? Hát van egy olyan, hogy cégkezelés, igazából ez nem nagy sztori, itt föl lehet másik embert felvenni, többen akarjátok nyomni, meg itt lehet átnevezni az épületet magát. Utána a státusz. Így van? Van a státusz, meg lehet nézni, hogy melyik rackszekrénybe hány darab, milyen állapotban van a jelenlegi gépek. Nekünk most van 6, legelőtt a szervergépek neve előtt van egy zöld karika, ami mutatja, hogy jelenleg jó állapotban vannak. Ez ha elromlik, akkor piros lesz, akkor ilyenkor ki kell jelölni. Jelöljük például. Így, Amikor idejövünk, jobb klikkel, ha rákattintunk, akkor írja a szervergépek adatait, meg hogy fut. Fölül van egy olyan, hogy szervergép kiszerelés, meg ha elromlik, akkor meg fog jelenni egy olyan, hogy szervergép megjavítása, vagy valami hasonló. És ilyenkor be kell rendelni az elromlott alkatrészt, és az inventory-ban benn van, és megvetted, akkor utána rá kell kattintani arra, hogy megjavítás. így is van. Na, akkor menjünk tovább itt a dolgokba. E-mail. Itt nekünk most van kettő olyan, hogy kifizetett, sajnos nem tudjuk elfogadni, ez nekünk ide bugolt. Itt az a lényeg, hogy ide fognak jönni az e-mailek, az ajánlatok, hogy szervergépet bérelnének, ha jön egy ajánlat és elfogadod, akkor utána várni kell, utána el fogjuk küldeni a pénzt, aztán át tudod venni. És ha elfogadtad és átvetted a pénzt, elküldte, akkor lesz egy olyan ikon, hogy bank. Itt a kifizetési kérelmeknél. Van kifizetés kérelem, vissza tudod nézni az utolsó 10 kifizetésed, mennyi van jelenleg bent, az előfizetéseidet, nekünk az internet van egy olyan, hogy befizetésre vár a számlák, ami az internet és az áramszámla, ezt hetente kell fizetni, akkor van nekünk egy olyan, hogy értékelések itt, hogyha lejárt az adott bérlés, vagy megszakítja az ügyfél, akkor ide kapjátok az értékeléseket adott indokokkal. Van egy olyan, hogy termékek kezelése, megint csak a rackszekrényeket látjuk, hogy be van állítva, hogy bérelhető a gép, mennyiért adja ki per hét. Nekünk ez most 30 000-re van rakva a legtöbb, így 4 csillagra tekintve, de 5 csillagnál az ilyen 40 000 inkább. És hát ugye a legalapabb, a legfőbb, hogy hogyan is lehet szervergépet csinálni, van egy olyan, hogy vásárlás, itt többfajta processzort találunk, igazából ez attól függ, hogy miért vegyetek, hogy mennyi pénzetek van. Nekünk jelenleg a fullos gépek vannak, ami az AMD Epic, vannak RAM-ok, abból is maxos van, vannak SSD-k, abból is a fullos van, HDD, abból is fullos van nekünk, szóval ez igazából a ti pénztárcátoknak megfelelően kell venni. Vannak a rackszekrények, ebből 10-et lehet venni, nekünk jelenleg egy van. Van a klímarendszer, ebből igazából ventilátort vagy légkondinítót beszélni. Szóval légkondit lehet venni, ez arra jó, hogy kisebb eséllyel romoljanak el a gépek. És figyelj meg, Kecske, példának okáért most nézzünk egy olyat, hogy ugye nullás értékelés, most kezdte az egészet, és legalapabb gépet veszi meg. Mennyire állítsa be, amit fixen ki fognak bérelni? Az árat, ugye? Én kis gépeket nem csináltam, szóval erről annyira nem tudok nyilatkozni, de igazából, hogyha megnézzük a termékek kezelését, akkor ugye ott ír egy alapárat. Ez nekünk jelen esetben $24,333 per hét. Ez nekem nullás értékelésen
25 000-re volt beállítva, mivel az olyan reális. Tehát ilyen kisebb gépeknél szerintem ilyen pár $100 lehet hozzáadni az alapárhoz, itt nekünk nagyobb gépeknél pedig 1-2 ezret. Oké. És akkor így nagy vonalakban amúgy ennyi lenne a szervertermes dolog, igaz, Kecske? Hát igen, igazából még annyi, amit így tudni kell, hogyha megvásároljátok a dolgokat, akkor leadjátok a rendelést, lesz egy bolt, ahova el kell mennetek, utána át kell venni az alkatrészeket, visszajöttök ide, és van egy asztalka, ahol van egy ikon, arra rákattintotok, és tudjátok összeszerelni a gépeket. Így van, és itt... Ha összeszereltétek, akkor pedig bele kell rakni a rackszekrénybe, és utána ki tudjátok adni. Így van. Oké. Na, viszont akkor így ennyi lett volna. Köszönöm, hogy megnéztétek. Csók, Így csá, van. cső, puszi. Csók, csá. Hello, szia, csók. Szex férfiakkal.